Sokszor kérdezem, hogy az apukám és az anyukám volt-e fiatal és jókedvű egyáltalán? Szerettek-e ökörködni és a falra köpni? Szerettek-e verekedni és a sárban feküdni? Szeretném megkérdezni, hogy volt-e minden felnőtt egyáltalán gyerek? Emlékszik-e, milyen lehet, mikor hazamegyek? Miért kell ezt a hülyeséget megtanulni nekem? Csak görnyedek a könyvek fölött, s megfájdul a fejem. Sokszor kérdezem a tanárbácsi és a tanárnéni, szerettek-e egyáltalán dolgozatot írni? Szerettek-e a folyosón rohangálni? Szerettek-e a WC-ben rágyújtani? Szeretném megkérdezni, hogy volt-e minden felnőtt egyáltalán gyerek? Emlékszik-e, milyen lehet, mikor hazamegyek? Miért kell ezt a hülyeséget megtanulni nekem? Csak görnyedek a könyvek fölött, megfájdul a fejem. Sokszor kérdezem a doktor bácsi és a doktor néni, szerettek-e a karjukba szurit kapni? Szerettek-e péntek délután fogorvoshoz menni? Szerettek-e papást-famást játszani? Szeretném megkérdezni, hogy volt-e minden